Az arab-izraeli konfliktus gyakorlatilag az ókortól az emberiséggel együtt élő állapot, aminek hatásai hol kisebb, hol pedig nagyobb mértékben váltak érezhetővé akár egy adott térségre, vagy a földön élő emberközösség egészére. Ahhoz, hogy értsük a helyzet gyökerét, érdemes mindent az elejével kezdenünk, ugyanakkor a konfliktus megnevezését a 20. század óta használják. Az ókorban Izraelről, mint történelmi múltú államról, az időszámításunk előtti 15.-13. századtól tudunk érdemben beszélni. Erre az időre teszik ugyanis, hogy a Palesztinának nevezett régióban letelepedett a héber nép, ami a hagyomány szerint 12 törzsből tevődött össze és komoly egységet alkotott, habár már az időszámításunk előtti 3.-2. évezred óta éltek itt a térségben. A héberek a betelepülésükkel megalapították saját királyságukat, és a 13.-12. századra a filiszteusokról a régió Palesztinának lett elnevezve. A létrejött zsidó királyság évszázadok múlva ketté szakadt Izraelre és Júdeára. Időszámításunk előtt 586-tól az itt élt népek elvesztették függetlenségüket. Az itt élt zsidóságot nem csupán vallási közösségként, hanem külön népként is értelmezték. A déli területeket az új Babilon birodalom leigázta. Nagy Sándor meghódította a régiót, és Makedón, később Ptolemaida egyiptomi fennhatóság alá került. Rövidesen a Szeleukida birodalom részévé vált, időszámításunk előtt 63-tól a római birodalom része lett, és néhány fegyveres lázadás után Szüria-Palesztina nevű provinciája lett. A zsidó lakosság kivonult és diaszpórát hozott létre, majd 395-től a terület a bizánci birodalom részét képezte, és a 7. században az arabok vették át az irányítást, a kalifátusok ügyeltek Palesztinára. Akik itt éltek tovább, azok átvették a muszlim vallást és megtanulták az arab nyelvet. 1099-ben a keresztesek itt hozták létre a feudális alapokra épülő jeruzsálemi királyságot, vallási alapjogra hivatkozva, amit 1187-ben Szaladin a földdel tette egyenlővé. A 13. századtól a térséget a mamelukok felügyelték, majd 1516-tól 1918-ig az Oszmán birodalom tartománya volt. A 19. század második felére kezdett felerősödni a zsidó ellenesség, az antiszemitizmus Európában. A korszakban kialakult a cionizmus, a zsidó nemzeti mozgalom, ami egy független zsidó állam létrehozását sürgette, és nem riadt vissza annak érdekében a szélsőséges megoldásoktól sem. Ennek az ideológiának a hatására rengeteg zsidó vándorolt be az akkori Palesztinába, és ezek a migrált csoportok különböző telepeket hoztak létre, úgynevezett kibucokat. Ez az ott élő arab lakosság számára heves ellenérzéseket váltott ki. Egészen 1914-ig az oszmán-török hatóságok engedélye nélkül telepedtek le zsidók olyan telkeken és bérterületeken, amiket saját maguk vásároltak meg araboktól. Ebből a folyamatból érdemes kiemelni kivételként az 1909-ben történt legnagyobb zsidó vásárlást, Tel Aviv városát a zsidó nemzeti alap támogatásával vették meg a betelepülők. Az arab és a zsidó lakosság szembenállása csak kisebb konfliktusokban merült ki, viszont a 20. század elejére már ezek az összetűzések halálos áldozatokat is követeltek. Ennek ellenére a betelepült zsidók szocialista elvek mentén szerveződve hihetetlen mértékben kezdték meg közösségük fejlesztését. Saját klinikákat, iskolákat alapítottak, újságokat, könyveket jelentettek meg, és már az 1880-as évektől önvédelmi őrsöket hoztak létre, amiket az orosz birodalom területéről emigrált zsidók szerveztek, az orosz pogrom elleni védekezés szokása alapján. Ezek az őrsök csupán a telepek védelmét látták el, és nem alakítottak kapcsolatot más telepekkel és őrsökkel sem. 1909-ben alapították meg a zsidó önvédelmi szervezetet, a Hasomért. 1914-ben már 90 000 zsidó élt, az arabok alig félmillióan voltak, és azt követelték a törököktől, hogy akadályozzák meg a zsidó bevándorlást. Az oszmán-török birodalom ebben az évben eleget téve ennek a kérésnek megtiltotta, hogy nem török állampolgárságú zsidók települjenek be a területére. Az első világháborúba az oszmán-török birodalom belépett és belpolitikáját belső ellenségek üldözésére alapozta. Mivel a haderő jelentős része a harcokkal volt elfoglalva, így a belső stabilitás megőrzése érdekében minden nemzeti törekvést igyekeztek elfojtani. Közel 14 000 arab vezetőt akasztottak fel, akiknek bármiféle nacionalista szervezkedéshez köze volt,
és a zsidó szervezkedők közül rengeteget kiutasítottak az országból, száműzték őket, hiszen többségük orosz származású volt. Az orosz birodalom pedig az Antant oldalán harcolt a háborúban, míg a törökök a központi hatalmakkal működtek együtt. Ennek hatására a palesztin zsidóság a saját védelmét úgy igyekezte megerősíteni, hogy védekezésre fegyverkezett és új kibucokat hoztak létre, hogy megvédjék magukat bármiféle erőszakos fellépéstől. Számos kísérletet tettek arra, hogy felveszik az Antanttal a kapcsolatot, hogy támogassák a török vereség esetén egy független zsidó állam létrehozását. Ennek eredménye volt az 1917-es Balfour nyilatkozat, amiben a török állam lehetséges felosztásának tervét fogalmazták meg az Antant részéről. 1917-ben a törökök viszont kiűzték a zsidókat Jaffóból és Jeruzsálemből. Innentől a közvélemény a figyelmét Palesztina helyzetére fordította. A briteket egy zsidókém szervezet, a Nili kezdte támogatni a török stabilitás megdöntéséhez. A szervezet mozaik szava azt jelentette, hogy Izrael ereje nem hazudik. Az Aronson család birtokában levő Nili hatására történhetett meg, hogy a brit birodalom egyértelmű támogatását fejezte ki egy zsidó nemzeti haza megteremtéséhez. Emiatt a brit csapatok 1917. december 7-én bevették Jeruzsálemet, és ez lökést adott arra, hogy a brit és az amerikai zsidóság önkéntesként vonuljon be az első világháborúba, és részt vegyen Palesztina felszabadításában. Arábiában Thomas Edward Lawrence az arabokat a brit érdekek mellé állítva meggyengítette belülről. 1918. október 31-én ennek hatására kapitulált az oszmán-török birodalom. A brit koalíciós csapatok Palesztinában, Transzjordániában és Irakban állomásoztak innentől, míg a franciák Libanonban és Szíriában tartózkodtak. A felerősödött orosz pogromok hatására 1919-ben a Párizsi békekonferencián a britek kaptak mandátumot arra, hogy a zsidó nemzeti haza megalakításában szerepet vállaljanak. A Népszövetség mandátum záradéka miatt a britek által felügyelt palesztin területeken az arabok zavargásokat szítottak, és egyre több kisebb fegyveres összecsapás vette kezdetét arab és zsidó között. Még ebben az évben elkezdődött a harmadik nagyobb bevándorlási hullám, így 35 000 fő zsidó érkezett Palesztinába. A zsidók hihetetlen mértékben kezdtek el foglalkozni a műveletlen földek mezőgazdaságba való bevonásával, és kibucépítési mozgalmakat szerveztek a területi gyarapodásuk és védekezésük érdekében. 1921-ben megalakult az első mezőgazdasági előnyöknek megfelelően kialakított zsidó várostípus, amit Mosávnak neveztek el. A telepek védelméhez a brit mandátum főbiztosok kinevezése után megszervezték a Hagánát, ami a teljes zsidó lakosság védelmét igyekezte militáris keretek között megvalósítani. Az 1921-ben kitört jaffói felkelés hatására Jeruzsálem zsidó negyedébe berontottak az arabok, és vérfürdőt rendeztek. Emiatt a britek ideiglenesen leállították a zsidó letelepedések engedélyezését. Az arabok ezzel pedig tudták, hogy a britekre nyomást gyakorolni úgy tudnak, ha erőszakosan demonstrálnak vagy valamilyen agressziót követnek el a nem kívánt felekkel szemben. Jeruzsálem vezetését az arabokra bízták, akik a briteket folyamatosan zsidó elleni támadásokkal igyekezték sakban tartani, és számukra kedvező politikai engedményeket szerezni. A Haganah mindeközben titokban az ausztriai Bécsből szerzett be lőfegyvereket, és azokat becsempészték Palesztinába. Az 1920-as évekre még a palesztinai zsidókat is leterhelte a folyamatos betelepülések segítése, így a 12. cionista világkongresszuson kérték a briteket ők is, hogy állítsák le a folyamatot, azonban a nagyhatalmak politikáját ez sem befolyásolta. A lengyelországi és ukrajnai pogromok hatására rengeteg zsidó a vagyonát pénzé váltotta át, és meg se állt a Szentföldig, vagy éppen az Amerikai Egyesült Államokig. 1922-ben Churchill fehér könyve alapján kikötötték a cionisták számára, hogy Palesztina gazdasági eltartó képességének megfelelően lehet egy meghatározott létszámú zsidó betelepülő csoportot fogadni, és a kitűzött zsidó nemzeti állam megvalósítása csak akkor történhet meg, amennyiben a Palesztinában levő zsidók lélekszáma kezdi meghaladni az arab többséget. Még ebben az évben engedélyezték a zsidóknak, hogy a Jordán folyóhoz vízi erőművet építsenek. Erre az időszakra erősödött az anticionizmus, és a nagy gazdasági világválság hatására a nagy betelepülések mellett az elszegényedéstől tartók is nagy arányban hagyták el Palesztinát. Az arabok kérték a palesztin brit kormányt, hogy korlátozzák a zsidó jogokat, ám mikor 2000 éves régészeti leletek kerültek elő Palesztina régészeti feltárásai során, beigazolódni látszott, hogy a zsidóknak jogalapja van a térségben való együttélésre, történelmi jogalapja. Emiatt 1929-ben újabb palesztin felkelés tört ki arab részről Jeruzsálem óvárosában.
Emiatt a cionisták között is fokozódott az ellentét, hiszen mindenki más megoldást képzelt el a krízis kezelésére. Az 1930-as évek elején az arabok a britek távozását akarták elérni, hogy az állam működését innentől maguk intézzék, és az 1932-es évtől a pogromok véget érésével kivehetővé vált, hogy csökkent a betelepülni kívánó zsidók száma. A cionisták ekkor jöttek rá, hogy jogaikat csak akkor fogják érvényesíteni, ha bármi áron is, de lesznek annyian, mint az arabok. A világpolitika 1933-tól egészen a második világháborúig megint a palesztinai zsidóságnak kedvezett, amikor a náci Németországból és a velük kokettáló későbbi tengely hatalmaktól a zsidók egy jó része Palesztinába menekült. Ez az időszak viszont az arab felkelések és az illegális félkatonai arab és zsidó szervezetek fegyveres összecsapása volt. Az amerikai zsidóság, habár genetikailag semmi köze nem volt az európai és a palesztin gyökerekkel rendelkező zsidókhoz, vagyis csak vallásuk tekintetében voltak zsidóknak nevezhetők, szolidaritási és üzleti lehetőséget láttak abban, hogy 1939-ben létrehozták az Amerikai Palesztin Alapítványt, ami anyagi segítséget küldött a palesztin zsidók részére. Miután az arab felkelések vezetőit elszámoltatták a britek, és többségük még így is a tengely hatalmakhoz, vagy a szomszédos országok valamelyikébe menekült, kiadtak egy új fehér könyvet, amiben maximálták a betelepíthető zsidók számát 1944-ig, és korlátozták a területvásárlásaikat. Ezt a palesztin zsidók már fekete könyvnek nevezték, mivel nem az ő érdekeiket képviselte, míg a briteknek innentől fontossá vált, hogy az arabok és a zsidók egymás mellett békés keretek között éljenek, és ne sértsék senkinek se a szuverenitáshoz, a saját kultúrájához és vallásához való jogát. 1941-ben a második világháború elérte Palesztinát. Bagdad bevételekor lelőttek egy német repülőt a britek, majd zsidó önkéntesekkel elfoglalták Libanont és Szíriát. A második világháború után a frissen alakult ENSZ első számú problémája lett az arab-zsidó kérdés kezelése Palesztinában, mivel a konfliktusok nem értek véget. Egy kétállamos megoldást találtak ki a krízis kezelésére. Az ENSZ úgy nyilatkozott, hogy az arab és zsidó nemzet közös, megosztott államát kell létrehozni. A megosztási tervet viszont az Arab Liga nem fogadta el, a zsidó nemzeti állam megsemmisítését tűzte ki célul. A második világégés okozta nagy zsidó migrációt, Palesztinába azonban meg kellett oldani. A mandátum területen polgárháború tört ki az arabok és a zsidók között, ami az izraeli függetlenségi háborúvá nőtte ki magát. A mandátum idejének lejárta előtt néhány hónappal a Haganah az ENSZ által zsidó államnak ítélt területet katonai ellenőrzés alá vonta. Truman amerikai elnök hiába javasolta, hogy a mandátum lejárta után azonnal vonja a térséget az ENSZ gyámsága alá, nem tudtak időben reagálni, és ezzel a kétállamos megoldást sem tudták az eredeti forgatókönyv szerint kivitelezni. 1948. május 14-én David Ben-Gurion kikiáltotta Tel Avivban Izrael állam létrejöttét és függetlenségét. Az arab államok többsége a lakosságot dzsihádra szólította fel, aminek hatására Egyiptom, Libanon, Szíria, Transzjordánia és Irak háborút indított a frissen alakult Izrael ellen. Ez volt az első arab-izraeli háború kezdete, amit gyakran az izraeli függetlenségi háborúként emlegettek. Az új izraeli kormány létrehozta az izraeli védelmi erőt, az IDF-et, és hadifelszerelések, zsoldosok felvásárlásával és bérlésével kezdték meg a harcokat. A legnagyobb vásárlásokat a britektől és az amerikaiaktól ejtették meg, de érkezett segítség Izraelnek Csehszlovákiából és Magyarországról is. Az USA ugyanakkor elavult haditechnikát adott el, ami habár segítette Izraelt, de nem oly mértékben, hogy katonai versenytársává tegye a térségben. 1949-ben az ENSZ fegyverszünetet eszközölt ki a két féltől, és a harcok alább hagytak. 1956-ban kitört a szuezi válság. Izrael felháborodott Egyiptom döntésén, miszerint nem használhatja a szuezi csatornát. Izrael ezért Nagy-Britanniával és Franciaországgal közösen megtámadta Egyiptomot. A konfliktusnak, amit a második arab-izraeli háborúnak neveztek, az ENSZ és a Szovjetunió vetett véget. 1967. június 5-én vette kezdetét a harmadik arab-izraeli háború, ami 6 napig tartott. Egyiptom, Szíria, Jordánia és Irak harcolt Izrael ellen, azonban az izraeli győzelem jelentős mértékben megváltoztatta a helyzetet. A közel-keleten terjeszkedni kezdtek az izraeliek. 1968-ban Egyiptomban komoly átszervezés vette kezdetét, szovjet segítséggel katonai fejlesztésbe kezdtek, aminek hatására újabb harc indult. A Karamelhi csatában a jordánoktól és a palesztinoktól azonban Izrael először kért fegyverszünetet a történelemben, amit visszautasítottak, így a Jordán folyó felé való terjeszkedésüket megszakították.
1973-ban Egyiptom és Szíria az izraeli határ mentén nagy csapatösszevonásokat tartott, és a támadást a zsidó ünnep, az engesszelés napjára tervezték, mert tudták, hogy az izraeli katonák körében magas lesz a szabadságolások aránya. Így október 6-án 1650 löveggel indítottak támadást Izrael ellen a 4. arab-izraeli háborúban, ami felülmúlta a korábbiak pusztítását. 20 napig tartott, és Izrael, habár visszaverte a támadást, mégsem könyvelte el győzelemként az eredményét. Az 1978-as dél-libanoni konfliktus után 1981-ben Izrael légitámadást intézett Irak ellen, mivel vélhetően az osziraki atomerőműben francia segítséggel atombombát akartak gyártani. Az első libanoni háború konfliktus helyzetére reagálva 1982-ben Izrael fegyveresen reagált a gerilla akciókra az 5. arab-izraeli háborúban. 1987 és 1993 között az első intifáda, a palesztin felkelés során az Izrael által ellenőrzött Gáza és Ciszjordánia birtoklásáért zajlottak harcok. A 2000-es évektől ezek az összetűzések nem hagytak alább. Kitört a második intifáda, aztán a 6. arab-izraeli háború, amit második libanoni háborúnak hívtak. Aztán kitört a 2008-as arab-izraeli konfliktus, és még sorolhatnám. Lassan követhetetlenné válik, hogy ki és miért támad rá a másikra. A kérdés csak az, hogy történelmi vagy vallási előjog alapján van-e értelme az ártatlan emberek életét kioltani, akármelyik félnek, és hogy egyáltalán mikor lesz vége.